Azaz. Di. Azaz járja. Visszamentek a lábas. És akkor mi van? Hát, ez a gyerek! Mindjárt kiszállsz onnan. Na, csináld, Cici. Na most. Gyere, csináljál. Ki van látszik? Ja, Cici. Nekem van, nem? Csinálna, hogy az előbb csináltad, hogy jöttél odafele. Tudod, hogy szaladtál? Arra, aha, ez jó. Úgy, ahogy mondod. Mi van? Mi van? Cici! Beleszaksz a szám! Az a köcsög körmöd! Cici! Hogy mi van? Jó szó. Jó szó, bátyja. Igen. Oké. Mi van? Álljál itt bejön csinálod. Hallgass. Na most ki? Ti, Azt mondja, hogy a gyalog. Gyalog. nézd csak. Di. A szálkás olyat. Ah, nem, köszi. Ez a diszkóban is így kéne járni. Egy Hát kis ő így jár. rövidnadrágosat. Ti. Azaz. Di. Na. Nem is így táncol. Hogy táncol, Cici? Így táncol. Te hogy táncoltál? Kati, ahogy szokta? Cici. Cici. Más kérünk hozzá. Katka, ki hozzá a CD-t addig? Hát szálljál ki te is, hello. Diszjockey. Na ez jó beszéljen! Hát csinálj más az ember. Gyere krampolni! Nem. Azt hittem. Krampolját eldagadt. Cici, krampolját csak? Mi az? Ó, anyád. Ez az. Na. De keresztanyja. Úristen, ez hülye ez a gyerek. Megyünk Szarszabátra? Hogy táncol erre keresztanyád? Hát, te nem tud így keresztanyád. Azért ő neki. Ah. Igen! Jaj, de jó. Azaz jányom, azaz. Aha. De jó Hát volt. Katika is Dik! tudja. Ez nem normális. Szép. Ha kiszállsz, mindjárt 6-os fog dobni veled. Kati! Dik mama! Mama törölközik. Szép zsájgottam. Megindulunk már 7 óra. Attila, csinálsz már valamit? Egy romát dobjál be neki. Úgy már nem tudunk táncolni sajnos. Nem szeretném Szanaszi jelen a kocsiba valami, mert repülsz. Öcskös. Na, azért. Megyek össze Szanaszival. A kis táskámat most azon benne van a tárcám, meg az irataim. Kati, a CD. Kis táskám van Anyu Luisba. Tudod abban a gazsiba. De hát ez most lehúztad a papucs. Ez már jó. Na, azaz. Jó, Isten. Sziszi, ne járkálj már onnan el, hülye gyerek. Hát az egyszer Katika lassít elvételben. Neved már! Neved már ne! Attila, felállok! Szólj már neked. Vidd már vissza, ami az előbb volt.
Ez is jó. Az is jó. Sisi normálisan. Megizdáskodjál. Így megy Béci. Tényleg. A valóvilágos WC. Ja. Hülye. Videót lehet a Facebookra tenni? Igen. Akkor mész. Kiszállok be. Nem igaz. Ez már vissza arra. Vedd vissza! Az előbb, ami volt, az a roma. Cigány, tudod? Honnan tudnak? Úgy. Jó. Mindjárt meg tudtam. Köszönöm, kérdezem. Nekem nem. Na hát is el. Hát azért ne vedd el! Hát hagyjad! Hagyjad, nagyon maga is felállt. Ja. Tájk itt a barátod. Ott megy Oszi, Zoli, meg Jenci, vagy ki az. Ez jó. Hát de külön elmentek nagyon egymástól. Ó, jön az én társpartnerem. Oszi? Ki? Mondd, hogy ki az. A táncél már kicsi. Tényleg nem tudok már cigány. De hogy is nem tudok. Léptes! De,